meglepetésre küldtem én. Csecsebecse, ajándék, mely a meglepem, a kávéházi szegletem, magam, magam. 32 évem elszerelt, és még havi 200 sose telt, csak az lehette volna oktató, s nem így tudó koptató, szegény meg én. De nem lettem meg Szegeden, eltanácsolt az egyetem fura óra, intelme gyorsan nyersenét, ha nincsen apám versenét. S a hund kivont szabjába, óvta ellenem, ide idézi szellemem. Evíts nevét, ön még szóból értek, én nem lesz tanára föltöké. Gagyog! S ragyog, s ha örül Borger Anton, hogy költünk nem jelt Anton. Segélyek én! Én egész népemet fogom. Nem középiskolás kapom tanítani. Magyar Antó, az élet alkonyán. Mikor kezed lábon úgy fáj, hogy majd leszakad, a hátad is meggörbült az élet súlya alatt. Amikor a bajodról tudsz már csak beszélni, azt kérded magadtól, érdemes még élni? Ha zimankós télben kicsiny szobát hideg, ha a sok ismerős arc mind fásult és rideg, ha a vérnyomásodat naponta kell mérni, megint csak azt kérded, érdemes még élni? Mikor alig bírsz már egy üres szakajtót, amikor napokig nem nyitnak rád ajtót, mikor a holnaptól reszketve kell félni, újra csak azt kérded, érdemes még élni? Amikor az idő ólomlábon halad, ha megkeseredik a szádban a falat, imádságodban sem tudsz már semmit kérni, így sóhajtasz fel. Uram, hát érdemes még élni? A népás családodból egy szál magad maradsz, amikor már nem vetsz, és már nem is aradsz, a sorsor sem tudsz már semmi jót remélni, csoda, ha azt kérded, érdemes még élni? Ha meghajszolt szíved akadozik, kihagy, amikor rádöbbensz, hogy már senki se vagy, szégyenkezve indulsz némi segét kérni, keserűen fakadsz ki. Hát érdemes még élni? Ó, fele barátom, megértem keserved, méltányolom, ha sokszor panasz rál nyelved. Túl nehéz fából faragta a kereszted, cipeled, vonszolod, s már minden tagod reszket. Mégis arra kérlek, próbálj meg remélni, próbálj meg a sorssal bátran szembenézni, hiszen a lelked még nem üres kiégett, vedd észre bátran, hát köröttel a szépet. Vedd észre tavasszal, ha megjöttek a gólyák, szél puszált a fészkük, hogyan igazgatják. Villásfarkú fecskék, hogy hórják a sarat, hogy rakják fészküket a tereszed alatt. Ugye, hogy a szíved sem csak egy jéghideg márvány. Vedd észre, mi csodás nyáron a szivárvány. Feslő rózsabimbon, hogy csillog a harmat, és örülj nyár reggelen a sok szép madárdalnak. Mosolyog megértőn, szerelmesek láttán, hisz a te békéd is őrzi katona a vártán. Te érted is főkél, Isten áldott napja, érted is mond imád, kis templomot kapja. Tárd ki csak szívedet minden szépnek, jónak, nyújtsál segítő kezet a rászorulónak. Adjál szeretetet, mit majd viszonoznak, mert hidd el, hogy az emberek nem is olyan rosszak. Sütkérezz még kissé őszi nap sütésben, lapozgass csendesen emlékek könyvében, és ha a sorsoddal meg tudtál békélni, a még hátralévő idődet könnyebb lesz leélni. József Attila, arszpoétika. Költő vagyok, mit érdekelne engem a költészet maga? Nem volna szép, ha égre kelne az égi folyó csillaga. Az idő lassan elszivárog, nem lógok a mesék tetején, hörpintek valódi világot, habzó éggel a tetején. Szép a forrás fürödni abban, a nyugalom, a remegés egymást ölelik, s kél,
ahabban, kecsesen, okos csevegés. Más költők, mit gondolom ezekkel, mocskolván magukat, szegik, koholt képekkel és szeszekkel, mi melyen mámort mindegyik, én túllépek e mai kocsmán, az értelemi és tovább. Szabad ésszel nem adom ocsmány módon a szolga ostovát. Ehes, ihas, ölelhes, alhas, a mindenséggel mérd magad. Sziszegve se szolgálok aljas, nyomorító hatalmakat. Nincs alku, én hadd legyek boldog, másként akárki megaláz, s megjelölnek piros lófoltok, elissza nedveim a láz. Én nem fogom be pörös számat, a tudásnak teszek panaszt, rám tekint pártfogón e század, rám gondol szántván a paraszt. Engem segít a munkás teste, két merev mozdulat között, rám vár a mozi előtt este, suhant, a rosszul öltözött. S hol táborokba gyűlt bitankok, verseim rendjét üldözik, fölindulnak testvéri tankok, szerte dübörögni rímeit. Én mondom, még nem nagy az ember, de képzeli hát szertelen, kísérje két szülője szemmel a szellem és a szerelem. Arany János, Szent László legendáját szeretném elmondani. Arany János Nagyszaluntán élt, ami 80 kilométerre található Nagyváradtól, és hát majd tudjuk, hogy Nagyváradon temették el Szent Lászlót. Arany János több legendát is összegyűjtött Szent Lászlóról, ezek közül kettőről írt egy balladást is. Ez lenne az, amit szeretnék elmondani. Nagy Lajos király korában játszódik a történet, a tatárok betörnek Erdélybe, és egy slacfinádot küldi Nagy Lajos a tatárok ellen. A tatárok nagyon sokan vannak, és úgy tűnik, hogy elveszti a csatát Lacfinádor, és ekkor jelenik meg a csatában Szent László szelleme, és megfordul a csatának a végkimenetele. Arany János, Szent László legendben. Mondja Lajos a nagy király, ered szolgám Lacfi Endre, küldj parancsot, mint a villám, kös nehéz szabját övedre. A tatártól végbeszédbe forró módra, ez a véghely, a tatárra veled menjen 10 000 lófőszékely. Kél Budáról Lacfi Endre veszi útját Nagyváradnak, köles termőkonság földjén jó csatlósi áthaladnak, Várad kövecses utcáin, lovuk acélkörme csattog, messze fénylik a sok fegyver, messze leng a föld alatt. Hallja László a templomban körös víznek partja mellett, visszatér szemébe a fény, s kebelébe a lehellet. Koporsója kőfedelét nyomja szinte 300. Ideje már egy kevéssé szellőztetni a szűk házat. Köti kardját tűzőjére, fogja a nagy csatavárdot, mellyel egykor napkeleten a pogánynak annyit ártott. Félre billent koronáját halántékén igazítja, éjfél felé lehetett már, és a vasajtót föltaszítja. És megindul ki a térre, és irányát vészi jobbra, hol sötéten fölmagaslik érzbülöntött lovak szobra. Távolról megérzi a mén, tombol nyerít úgy köszönti, megrázkódik a nagy ércló, s érclovagját földre dönti. Harci vágytól féke habzik, kapán nyihog lángot fúval, László a nyeregvezőben, s jelt ad éles sarkantyúval. Messze a magas talapról, a kőlábról messze szöktet, hegyen völgyön viszi aló a már rég elköltözöttet. Egy ugrás a kalvária és 9 a királyhágó, hallja körme csattogását a vadszéke és a csangó. Ám a lovast és lovagját élő ember nem láthatja. Csodálatos, de csodákat szül az Isten haratja. 3 teljes álló napig vívott a pogánnyal Lacfi. Nem hiányzott a székely szív, de kevés a székely harci. Míg a tatár több, mint polyva, vagy mint a puszták fövénye, sivalkodik, nyilát szórja,
besötétül a napfénye. Már a székely alig győzi, már veszélyben a nagy zászló, de fölharsan a kiáltás, hogy Uram Isten és Szent László! Mint oroszlán víj a székely, megszorítva, nem megtörve, most a bélcel láthatatlan felcsattog a vészlókerme. Ide, ide, jó vitézek, gyűjti népét Lackfi Endre, ám egyszer csak vadfutással bomlik a pogányság rendbe. Nagy tolongásnak miatta szinte már a föld is rendül, sok megállván, mint egy bálvány leragad a félelemtől. Sokat elütt gyors futtában a repülő kurta csákány, sok ki megmaradt helyében, maga rab lesz, lova zsákmány. Foglyul esett a vezér is, hatlamos, de gyalázatja, nehézsebben vére elfolyt, életét meg nem válthatja. Fel Budára Lackfi Endre számos hadifoglyot indít, annyi préda, annyi zászló ritka helyen esik, mint itt. Rabkötélen a tatárság, félelemtől most is reszket, és vezeklik, és óhajtja fölmenni a Szent Keresztet. Hogy elértek Nagyváraddá, való éppen László napja. Keresztvízre áll a vadfaj, s Lackfi lényen keresztapja. Összegyűl a tenger népség, hinni a csodában, melyet egy elaggott, sírba hajlott, ősztatárnak nyelve hirdet. Nem a székely, nem is Lackfi, kit Isten soká megtartsa, hanem az a László, László, a győzött meg minket harcon, a hívásra ő jelent meg, vállal magas mindenkinél, sem az előtt, sem azóta nem láttuk azt a seregnél. Nagy lovon ült a nagy férfi, tekintete oly fölséges, korona volt a fejében, sár aranyból kővelékes. Jobb kezében, mint a villám forgolódott csatabárja, nincs halandó, földi gyarló ember, aki az bevárja. Mert nem volt az földi ember egy azokból, kik most élnek, feje fölött szűz alakja látszott ékes nő szemének. Koronája napsugárból oly ragyogó, oly világos, mondja a nép, a Szent László, és a szűz, a boldogságos. És az ősztatár beszédít, ha bár kétség nincs felőle, bizonyítá templomnak egy nem szavaját szóvőre. Három napig a sírboltban Lászlót hiába kereste, negyednapra átizzadva talál.